Isten ott van mindenütt, de nincs ott a szemedben. Simítását mégis érzed, pillantását mégis őrzöd, hordozod a szívedben. A városka fölött emelkedő dombon pásztorok legeltették juhaikat. Egyszer csak nagy fényesség ragyogta be az égboltot, és angyalok jelentek meg. Ébredjetek, pásztorok, álmodok valóra vált az éjjel. Pásztorok, pásztorok, ne aludjatok, keljetek fel angyalok szavára. Ki az? Mi az? Mit szavartok? Uram, ne hagyd! Szent angyalok! Ennél jó angyal vagyok, néktek örömet mondok. Jöttem ide messze földről, csillagfényből, aranyföldből. Szárnyacskám se figyelmettem, a jó hírre úgy siettem. Örömet mondok néktek, nagy örömöt, mert ma megszületett a hív üdvösségnek. Ő az ég és a föld királya, siessetek, mint hozzája. A pásztorok nem akartak hinni a szemüknek és a fülüknek. Sietve elindultak Betlehembe, hogy megtalálják az újszülöttet. Pásztorok, kelljünk el, hamar induljunk el, Betlehem várossába, Uranyos Istállócskába, siessünk, ne késsünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk, mi Urunknak tiszteletet tehessünk. Adjon Isten szép jó estét, köszöntjük a kisdedecskét! Mária, pásztorok jöttek köszönteni téged és a kis Jézust. Nyájunk mellől szorítottak ide a fényes angyalok. Látnunk kellett a gyermeket, miről Isten hírt adott. Nem jöttünk mi üres kézzel, elhoztuk, amink volt. Köszönöm, pásztorok, jóságotokat! Messze napkeleten élt három bölcs. Egy éjszaka új csillagot láttak fényelni az égbolton, és tudni akarták, mit jelent ez. Megnézték tudós könyveiket, hogy választ találjanak kérdésükre. Ez azt jelenti, hogy új király született. Mondták, el kell mennünk és meg kell találnunk, hogy hódolhassunk neki. A csillag majd elvezet hozzá. Három királyok napján, országunknak kis lábján, közöttségi hidegekkel, örvendező esekkel, szép csillag, szép napunk támad, szép napunk támad. Kik vagytok, s mit kerestek itt? Messze elől jöttünk, fényes csillagot követtünk. Fényes csillag azt mondta, megszületett a kis Jézuska. Lássuk király az ünnepen, messze földről útra keltem. Kicsi Jézus, hogyha szabad, adok néked színvonat. Menjél király az ívben született követ, Jézus köszönteni, én is idejöttem, és örvényt hoztam. Engem hív a boldizsának, a szeretetek királyának, mindent hoztam neked. Köszönjük! Vigyétek hírül az egész világnak! Megszületett a megváltó! Mária és József boldogok voltak, mert tudták, hogy jelentkezik valóban Isten fia, akinek a felnő fontos küldetést kell teljesítenie. A hívők számára Jézus az, aki mindenért megszenvedett, és cselekedeteivel például mutatott arra, hogy kell szeretni embertársainkat.
együtt van az egész család, siess rám, neki Úristen. A vasúton csend a tisztán, a kéményekből füstszál, végre te is megpihenhetsz, a karácsonyfa ott áll. Gyújtság érten leszáll a csendes fény, mondják imádásod szegény emberét. A szeretetünknek megint el csak így lesz szép, áldásod szóljon rám majd az ég. Karácsony azóta az egész világon a béke, az öröm, a szeretet ünnepe. Meghallom azt a szót, szeretet, melegség önti el a szívemet. Szeretet úgy fűzi össze az embereket, mint egy láthatatlan fonál. A karácsony mit van? Lehet, hogy csak hangulat, csak külsőség, de talán az utolsó alkalom arra, hogy igazságát megértsük, és a hangulatból lelki békét teremtsünk. Szeretet ünnepe, ragyogó karácsony, nincs nálad áldottabb ünnep a világon. Míg örömláng gyúl ki zöld fegyőid árnyán, ringatózik lelkünk boldog béke szárnyán. Felderül az arcunk, mely imént borongott. Elfeledünk búbajt, minden földi gondot. Vidámság mosolya csillog a szemünkben, nevető angyalok szállnak a szívünkben. Isten ki a víz tükrére szórsz aranyló cseppeket, tova terjedt hitünk fénye átjárja a gyökeret. Titkon növő gyűrűiben foglaljon fatörzseket, rajzolódjon felhőnégen hit, remény és szeretet. Így kapcsolja össze végre az emberi szíveket. Ha van szívedben nyugalom és béke, átjárja a lelkedet a szeretet fénye. Kinek belső rakodása van, egyedül sem boldogtalan. Szeretni jöttünk a világra, magunk és mások boldogságára. Karácsonyi angyal szárnyol, lelkedbe béke, öröm szálljon! Szívből kívánjuk ti néktek, adjon Isten egészséget, s a szíveknek sok örömet és kegyelmet, szent karácsony ünnepeket, áldott béke szállj a földre, családunkra, nemzetünkre. Édes Jézus kicsi kezen, áldja meg az egész földet. Kívánok mindnyájunknak áldott karácsony, békés, boldog éveknek. Köszönjük.